És nézzük meg a további tárgyakat, amiket itt készítettek Erdélyben. Itt van Marosvásárhely, 1500 körül. 800 évvel azelőtt, hogy a görögöknek eszükbe jutott volna átvenni, illetve kialakítani, vagy nem tudom, a fejlett aranyműveséget művelni, 800 évvel azelőtt Erdélyben ilyen aranyművesség állt fenn, Erdélyben. Ugye? Tehát mit lehet ezzel tenni? Nem venni róla tudomást, ezt szokták. Na most akkor itt van egy másik, időszakos került 1200-ban. Szintén ugye olyan, hát erről külön előadást lehetne tartani, hogy ezek a jellegzetes spirálok és a vékony aranylemez, ezek ilyen fülbevalók. Hogy hihetetlen megmunkálás. Na most akkor, hogyha ez itt így van, akkor, és a görögök nagyra vannak, vagy a könyvek tele vannak azzal, a tankönyvek, történelemkönyvek, hogy a görögök fejlesztették ki a magas szintű aranyműveltséget, akkor most azt kell mondani, hogy ezt miért nem veszünk tudomásul, hogy sokkal korábban fejlett szintű aranyműveltség volt Erdélyben. Ugye, tehát ennek, hogy úgy mondjam, világtörténelmi jelentősége van, hiszen a görögök annyira bele vannak súlykolva az agyunkba, hogy ha ezt megelőzte egy legalább ilyen fejlett aranyművesség, akkor annak is legalább ilyen súlyt kell tulajdonítani. Na most akkor itt vannak ezek az aranysüvegek, amelyek szintén az Attila és a Hunó című könyvben is írok, és ezek szintén ilyen vékony aranylemezből készülnek, és olyan csillagászati jelképek vannak rajtuk, amik logarlészként lehetett őket használni, és így nagyon gyorsan ki lehetett velük számolni a naphagyatkozások bekövetkezését. Ez a berlini előtörténeti múzeumnak az igazgatója, Wilfried Mengin felfedezése szerint, aki külön könyvet írt a berlini aranysüvegről, ami 2010-ben jelent meg, de már előtte leveleztem vele az aranysüvegekkel kapcsolatban, hiszen már 2006-os könyvemben benne van. Tehát ilyen páratlan aranykincsek, és ezek rokonságban állnak az erdélyi aranyművességgel, hiszen onnan kell, hogy szár. Itt van például a Szombathelyről nagyon hasonló motivumokkal díszített. A motivum az hogy mondjuk magyarul esetleg? Tessék? Minta. Mondjuk minta. Mintázat. Mintázat, ez lesz. Na hát lehet. Azért lassanként megtanulhatunk magyarul, hogyha oda figyelmet fordítunk rá. Tehát nagyon hasonló mintázata van. Na, most sikerült először ezt így kimondanom. De köszönöm. Tényleg jó az észrevétel. És ez időszakos előtt 1500-ban készült, Szombathely környékén a Kárpát-medencében, tehát nem vesznek róla tudomást. És mindezeket hol találtam, ezeket a képeket, illetve a kettő előzőt? A Magyar Nemzeti, nem egy eldugott helyen, a Magyar Nemzeti Múzeumnak a kiállítás katalógusában. Tehát, hogyha lennének olyan magyar emberek, akik érdeklődnek a magyar történelem iránt, ugye az ember azt gondolná, hogy akkor ezt már régen szerte ordítják. De hiába vannak ilyen emberek, nem veszik észre, mert a szemléletüket befolyásolja a csőlátás. És ott van a szemük előtt, na hát, hogy nekünk milyen művesünk volt, kész. És akkor nem kapcsolják össze a dolgokat, nem áll össze egy egységes szemlélettel. És ezzel elveszti a jelentőségét. Úgy láttuk, de nem veszünk róla tudomást. Itt van a iszikuli harcosnak szintén aranysüvege van, de nem tudják sehol, senki nem tudja a világban, hogy az aranysüvegeket milyen nép készíthette. Senki nem tudja. Nekem van egy ötletem. És itt van ez a Hun üst, itt van az üstök elterjedése, persze a Kárpát-medence és az Eurázsiai síkságnak hasonló körzete. És akkor itt van az írás, Európa első magas művesség, a Dunai civilizáció, amit már Vere Gordon Child is felfedezett. Ez Merlinnek a 2008-as tanulmányából való ez a kép, arról, hogy az írás valóban egy egységes írás jegyek, az írás rendszer volt, mert ugyanaz az írásjel, ugyanazt a jelet képvisel, ugyanazt a szerepet játsza. Na és itt van ez az öt magas műveltség. Erdély felső Tisza vidék, első Alduna, Jamnaja kultúra, későbbi Jamnaja, itt van a Volgakám és itt van a Majkopi kultúra. Itt van ez az öt magas műveltség, amit a rendkívül tájékozott és rendkívül alapos Bakai Kornél is kellő súllyal értékel az észtörténeti régészetünk forrásai című háromkötetes kiadványában. Azok az írásjelek, amiket ez a műveltség, az ősi Európa műveltség létrehozott, azok bizonyos hasonlóságot árulnak el a Kukutyén és a Székely rovás jelekkel. Ugye, tehát itt vannak bizonyos hasonlóságok, amik arra utalnak, de van még talán még egy képet is. Aztán nem, azt már sajnos nincs itt benne. De egy Todorovics nevű szerző azt mondja, hogy az írás így terjedt el, ugye Tordos tatárlak a környékéről,
terjedt le a Balkán felé, vagyis innen áramlott ki a Balkánra, mert előszeretettel mindig azt szokták mondani, hogy ha van magas művelség Magyarországon, az csak idegen eredetű lehet. Tehát, hogyha itt délen is ott van, akkor délről jött. Ugyanezen a fényművesség eredetével kapcsolatban. Mindenki azt tanította a legutóbbi évekig, 2012-ig, hogy a fényművesség délről ered. Egész addig a legújabb leletek azt mondják, hogy hát vannak azért ilyen még korábbi és magas szintű fényművesség emlékek a Kárpát-medencében. És akkor azt mondják, jó, rendben, akkor az kelet-ausztriai. Akkor onnan. És azt, de ezt se veszik teljes súlya figyelembe, mert ezek már egy kicsit kényes kérdések. Na most itt van az a tripoljai, Kukutyini tripoljai műveltség. Tripolja az azt jelenti, hogy ott van a Fekete-tenger északi partján, és ez a tripoljai gyékény, hát hogy úgy mondjam, én nekem a lélegzetem elállt, annyira emlékeztet a magyar nép művészetnek egyes ábrázolásaira, és hogy tehát, hogy ez a tananyagban legalább olyan súlya kellene szerepeljen a Kárpát-medencei ősműveltség, ahogy mondjuk ezt az apa Hajdú Sámsoni műveltségnek kell nevezni a mikénéi civilizáció forrását, akkor legalább akkor a súlya kell bemutatni, mint mikénét. Tehát ez ennek a tankönyvekben a helye. Ezeknek az alapvető ismereteknek előbb-utóbb be kellene kerülniük iskolai tananyagba. A lovas az, hogy hol alakult, minden mai napig folyik arról a vita, hogy hol alakult, hol háziesították a lovat, hol alakult ki a lótenyésztés. És az általános vélemény szerint valahol az Észak-Ukrajnában, ugye ami a Jamnaja kultúra, időszak 4200-nál, tehát egy kicsit korábban, mert azt is külön választják, hogy ne legyen már annyira ordító a hasonlóság. És az időszak előtt 4200-ban a Fekete-tenger északi partján kezdtek el először lovat tenyészteni és lovat háziasítani. Csak hogy nekem föltűnt, egyedül nekem, hogy szintén a Nemzeti Múzeum kiállításáról, hogy itt van ez az időszámítás előtt 5100-ban a Kárpát-medencéből származó ábrázolás, és hát ugye azért minden ábra, tehát ilyesmi nem szokott lenni, tehát ez nem lehet az állatnak a feje, hanem ez bizony egy lovas, mert így szokták ábrázolni abban a korban, előszeretettel nem csak Magyarország, nem csak Kárpát-medencében, hanem Mezopotámiában is, ilyen jellegűek az emberi fejek ábrázolása. Ugye, hogy Egyiptomban is megvolt az a stilizált ábrázolás jellegzetesség, ami az övék, az ő sajátjuk volt, ugyanígy a Kárpát-medencében is megvolt, tehát ez egy ember. És hogyha egy ember, akkor miért lehet négy lába? Az egyik ötletem az, hogy esetleg ló. És hogyha ló időszak előtt 5500-ból, akkor az korábban van, mint időszak előtt 4200, és akkor már valaki ott ült a lovon, és ezt valahogy megörökítették. De ugye ezek már így csak akkor állnak össze, hogyha megvan, hogyha észre tudjuk venni őket. És ahhoz észre tudjuk venni a szemléletet, vagy észrevétlenül zárja ki azokat a tényeket, amiket leértéke jelentéktelen, mert nem fér bele a szemléletünkbe, ha kívül áll, tehát akkor azt nem ismerjük, nem tudjuk, nem tudatosan gondolja végig az ember, hanem eleve annak van érték, ami valóság. És mi a valóság? Ami csőlátás keretein belül van. Ami pedig nem valóság, az nem fontos, világos? Így jön ez ki. És ennek vagyunk az áldozata is. Ezért szeretném a szemléletet megváltozni. Hol van a ló elterjedése, hogy szintén az Eurázsiai síkság, sőt meg Észak-Afrika is. És itt eszem is került 1900 körül, ugye innen kitelepült az Aldunához, a Kárpát-medence, vagyis a Fekete-tenger északi körzetéhez, a Volga-Káma környékéhez és a Kaukázushoz települt ki az erdélyi nép, az őskárpáti nép. Ezt úgy hívják, hogy Srubnaja, vagyis gerendavázas kultúra, akiről úgy tartják, hogy ez a kimmereknek az elődje. Kik a kimmerek? Azok a szkítáknak a nyugati része. Úgyhogy, és kik ezek az andronovoiak? Azok pedig a szkítáknak az elődei. És kik a szkíták? Indo-irániak. Ugye, vagy proto-indo-európaiak. Vannak tartva, csak ugye itt szeretnék eljutni azért egy itt van a korabeli Kín, ez nem látszik itt. Ezt jobb ábrát kellene majd készíteni. Ez a kicsit sötétebb sárga terület, időszámítás előtt 1600-ban Kína területe. Most, hogyha ezt összehasonlítjuk az előző képpel, hogy ez mind hogyha ez a terület volt időszakosan 1000-től, amikor vasból készítették a tárgyak, a szkítia, és ez ugyanez a terület ugyancsak ilyen egységes volt, egységes nép beszélte, valószínűleg egységes nyelven, ez is írják most a genetikusok, egységes nyelven beszélő hatalmas nép a Kárpát-medencétől,
a Koreáig és Észak-Indiáig, és ez az egységes nép az, ami... Hol is tartottam? Igen, ez az egységes nép az, amelyik ezt az egész hatalmas körzetet benépesíti, Telskitiát. Tehát ez micsoda, hogyha ezek a preszkíták laknak itt, akkor ez Preszkítia, ugye? Világos, hogyha nagyon erőltetni kell. Preszkítia. És ez a, vagyis a szkíták elődjei, akik egy ugyanolyan típusú tárgyakat készítettek, csak más anyagból. És ez a hatalmas táj, ennek a területe 10 millió négyzetkilométer. Szkítiának és Preszkítiának a területe 10 millió négyzetkilométer. És ehhez hasonlítsuk össze azt a Kínát, azt a korabeli Kínát, mert ez itt csak előtt 1900-ban van. És Kína pedig 1600-ban még mindig ilyen pötty volt az ősi Magyarországhoz képest. Tehát ugye a lélegzetünkkel áll, hogy Kína jelentéktelen kis népesség volt akkor, és ország akkor, amikor a szkíták a félvilágot uralták. Úgyhogy itt van aztán, hogy innen jöttek be a szkíták Európába, és amikor ezeket a szkítákat úgy nevezik Kínában, hogy hunok, és innen bejöttek, látható, hogy bejöttek Görögországba, és a Kárpát-medencébe, és valahogy nem mentek tovább, mint hogy ide akartak volna jönni, és Görögországban elnevezték őket szkítának, amikor már tudtak írni, mert újra megtanultak, mert 600 évig írástudatlanságban éltek, de amikor a szkítákkal kapcsolatba kerültek, akkor hirtelen megtanultak írni. És hirtelen feltalálták a filozófiát, és hirtelen fölvirágzott a görög csoda. Ugye? Miért? Mert bár, mint hogyha derült égből megszületett volna hirtelen egy magas műveltség, senki nem tudja hogyan. Nekem van egy ötletem, egy olyan néptől, aki nem szerepelhet a történelemben, mert nem tartozik bele a csőlátás kereteibe. De én éppen ezt erre szeretnék nyitni, hogy teljesebben lássuk a valóságot, egészségesebb szemléletünk legyen. Mert hogyha a szemléletünk egyoldalú, vagy csőlátásos, azaz ennek a következménye betegség. Az egyoldalúság mind előbb-utóbb hosszú távon betegségre vezet. Csak az biztosítja az egészséget, hogy a szemléletünk nem egyoldalú, hanem minden fontos tényezőtről tudomást vesz. A valóságban nem állhatunk háborúban. Tehát szükségünk van egy lényegében teljes képre a világról, a történelemről, a magyarságról, az ember miben létéről, az élet miben létéről, amiket ebben a könyvben, az élő videgetem könyvben igyekszem megvilágítani. Na most akkor, hogyha ezt a népet, ami innen eljött, és itt hunnak nevezték, és ezt szkítának nevezik, egy kicsit kell csak gondolkodni, hogy a hunnok és a szkítákok ezek szerint nem az, hogy rokon népek, hanem amikor átmentek az egyik helyről a másikra, nem változott meg a nép. Én is most átjöttem például a Székesfehérvárra, de ugyanúgy Grandpér Attila vagyok, mint Budapesten. Na most egy... Igen. Úgyhogy, de ezt nem tudták összetenni. Nem tudták összetenni, hogy, és megoldatlan rejtély, hogy van-e közük a hunoknak a szkítákhoz. A tudomány nem, még nem jutott el. És ilyen egyszerűen is meg lehet ezt érteni, meg lehet világítani. Na ugye itt van Szkítia, az egész hatalmas Szkítia, ami a vekerszogi kultúra a Kárpát-medencében, a tagár kultúra az itt van, és akkor a paziriki, és itt a szauromatáknak nevezett szarmaták, az Aral-tó, Kászpi-tenger, ez az egész hatalmas körzetben. Na most akkor megpróbálok áttérni, itt Attila, ugye a hunok, Indoszkítia, azért erre vessünk egy pillantást. Nézzük meg a hun központokat. Hát látható, hogy ebben az egész hatalmas központban olyan hun központok vannak, ami Csályi László Koppánynak a könyvében származik ez a térkép. Na most akkor genetika legújabb eredményei. Az andonovói műveltségre, amit láttuk, hogy tulajdonképpen a szkítáknak az egyik legfontosabb központja, ami tulajdonképpen az eredete visszavezethető Erdélyre. Erdélyből települt ki a nép az Urálig, ugye ez az öt műveltségi központot létrehozva, majd pedig tovább ment keletre. És akkor így jött létre az andronovói nép, amelyik embertani típusát tekintve szinte megegyezik a magyarral. Ezt már Tóth Tibor antropológus észrevette, és ő bár a Nemzeti Múzeumnak volt az embertani osztálynak, vagy nem is tudom, most hirtelen a vezetője, mégsem jelenthetett meg az a műve, amiben ugye ezt kijelentette, és végül is csak más forrásokból lehet tudni, hogy bizony, már a Tóth Tibor kimutatta, de azóta nagyon sokan.
És akkor most kiderült, hogy ez az andronovai műveltség, ami egyértelműen még Fodor István szerint is az ős magyarokat népét jelenti, ez a fésis kerámia műveltség, ami pedig a időszakos előtt 2300-tól 1600-ig tartó műveltség, a mai Lengyelországtól az Urálig, mondjuk így, tehát egy kicsit északra a Kárpát-medencétől. Ez a műveltség a Jamnaja, ami pedig ott van a mai Ukrajna területén elsősorban, és még keletre az Afanaszjevo, a Szintasta, amit az Urától már keletre vannak, a Belbéker, vagyis harangedényes nép. Ezek mind genetikai rokonságban állnak, és még a skandináv műveltségekkel is, és az ancient, tehát az ázsiai, most hirtelen nem teszem, az ázsiai nép, az kelet-ázsiai népjellemzőkkel, amit A nevvel rövidítenek, ezt Alentov 2010-ben megírta. És az R1A génjelző, ez jelen van ezekben a műveltségekben, a fésis kerámia műveltségben, az urnamezősöknél, a paziriki műveltségben, a tagár műveltségben, a tastik műveltségben, a dunai műveltségben, a tárim medencében, és a hun nemességben is. A kurgánok népe Európában népesítette be a bronzkorban és a vaskorban. Bronzkor időszakosok előtt 3000-től van, ugye itt időszakosok előtt 5100-tól népesedett be a kelet-európai síkság, és itt időszakosok előtt a bronzkor kezdete körül, 3000-2000 körül alakult ki az R1A génjelző. Hogy hol alakult ki, erről folynak a viták. Három nagy helyen legelterjedtebb a Közép-Európában, a Közép-Ázsiában és Észak-Indiában. Érdekes, hogy kapcsolódik ez össze mindez egy egységes képpé. Igen, és egy népesség robbanás zajlott időszakosok előtt 5700 körül, amikor a vonaldíszes kerámia népe a Kárpát-medencéből szétvitte a magas műveltséget a korabeli Európában, és egy megdöbbentő adat, a mai Európa balti körzetének a népessége 30%-ban ettől az első farmerektől, az első földművelőktől ered, 30% a mai balti népességnek, a mediterrán körzet lakosságának 90%-a ettől a népességtől ered, ami pedig ugye abból a népességből fakad, az andronovoi és az elődjeiből, mint a Szintasta és a Jamnaja. Tehát ez a Jamnaja ugye most jelent meg 2015-ben, masszív migráció, ugye az cseppéről Európába, és ez a nép, amelyik időszak előtt 3000 körül akkora néptömeget hozott be Európába, hogy a mai Európának a nép teljes népességének több mint az 50%-át ez a nép adta. Érted, hogy milyen számokról van szó? Elképesztő. És ez a nép az, amelyiket véletlenül nekem jutott ez a szerencse, hogy észrevettem ezt, vagy kezembe került ez a német nyelvű könyv, ami 2004-ben jelent meg, ez a hatalmas monográfia a jogarhordozókról, hogy a jogarhordozó népnek az utódai ezek. Tehát ez a döntő kapocs, hogyha a Jamnaja, a Fekete-tenger északi partján uralkodó bronzkori kultúra, a részkori erdélyi műveltségnek az utódja, akkor az egész magas műveltség, ami mai Európának több mint az 50%-át adja, az az Erdélyből és a Felső-Tisza-vidékéről származik, értető? És több hullámban, ugye a Borfeli nemrég küldött levelet, amiben az olvasható, hogy a hunoknál megismétlődött ez a hatalmas nagy népcsere, illetve népáramlás a hunoktól Európa népe felé. És amikor a hun király, nagy király, a királyok királya, Uldint időszámításunk előtt, időszámításunk után 370 körül a rómaiak szerették volna békekötésre bírni, akkor azt mondta a Uldin király, mit akartok? És fölmúl rámutatott a napra. Hiszen, hogyha akarom, bármikor uramam alá hajthatom az egész földkerekséget. Mikor volt ez? 1500 évvel ezelőtt. 1600 évvel ezelőtt. Ekkora hatalmas, és hova tűnhetett ez a hatalmas nép? Mit írnak a mai történészek, a legmegbecsültebb mai történész Thomson, azt írja a hun szakértő, azt írja, hogy a hunok minden bizonnyal nevetséges létszámú kis csoporttal hódították, érték el a hódításaikat. Nevetséges létszámú kis, akkor ilyen számokat említ, hogy 600 fő, 1200 fő, meg ilyeneket. És
Az a kérdés, hogy akkor hogyan bírta rá ez a 600 fő a kelet-római és a nyugat-római birodalmat egyaránt adófizetésre? És a magyarság, Árpád magyarsága hogyan bírta rá adófizetésre a német-római birodalmat? Ugye, ez a látszólag kis nép. Na és hát aztán ezek a tényeket most írom ma az Ősi Magyarország című könyvben, és ezekre a fontos tények, ezek ott részletesebb ismertetésre kerülnek. Népességrobbanás lépett fel a bronzkor közepén, időszámok előtt 2200 körül, ugye meddig állt fent a kukucsin-tripoljai kultúra, időszámok előtt 2400-ig, és mi az utódja? A preszkíták innen származnak. Na most akkor, amikor megtörtént ez a változás a népesedésben, akkor népességrobbanás lépett föl. A mai Európa finnugor és szláv népeiben a legnagyobb az eredje, a hányada. Az eredje különösen gyakori egy hatalmas körzetben, Dél-Ázsiától, Dél-Szibériától, Közép-Európáig és Skandináviáig. Hú, milyen kicsi kis körzetecske. Köszönöm szépen. Majdnem minden minta a bronzkori és a bronz és vaskori Krasznyajorsz körzetéből az eredje a genetikai ághoz tartozik, vagyis Európából kelet felé történő népmozgást jelent. Tehát ő genetikailag egyre több minden alátámasztja. Régészetileg is. Az eredj A és az eredj B. A késő újkor, korai bronzkor időszakában az európai népesség Oroszország kívüli részének az európai népesség 60%-át adta ez a nép a bronzkorban és a korai bronzkorban, és a bronzkor elején az Eurázsiai síkságon, vagyis a mai Oroszország területén élő népességnek mindössze a 100%-át adta. Érthető, milyen miről van szó? Az egész világ megfordul. És Kelet-Európából ered, időszak előtt 3000 körül. Ugye, az hol volt a korabeli világnak a művelségi központja, vagy a Christiansen és Larsen is megírják a The Rise of the Bronze Age Society című könyvükben, Erdélyből. Apa hajdúsámsoni műveltség, aminek komoly előzménye is voltak helyben. Ezek az úgynevezett proto-indo-európaiak, mert azt mondják, hogy a Jamnaya az a proto-indo-európai volt, és hogy ők az indo-európai nyelvnek az elődei. És nekem rájöttem az utóbbi napokban, hogy ez így is van. Valóban ők az indo-európai nyelveknek az elődei. Miért? Azért, mert ez a magyarul beszélő hatalmas néphullám, ami Európa lakosságának a 60%-át adta abban a korban, ez egy olyan népességgel keveredett össze, amelyik Európa népességének a 40%-át adta, és az ekkora hatalmas mértékű népkeveredés az, ami megnehezíti a nyelv megőrzését. Ugye ez olyan, mint amikor mondjuk két galaxis találkozik, akkor az egyik két spirál galaxis összeütközik, akkor nem tudják megőrizni a spirál mintázatot, ugye? Mert a csillagok, hogy összeköznek, az egész mintázat fölbomlik. És ez ennek a következménye, volt egy ősi nyelv, az emberiségnek a ragozó nyelv, amit szótövekből indult ki. És ez emiatt rendkívül maradandó volt, mert a szótő megmaradt, és az egész szóbókor megmaradt. De amikor két nép összeütközik, hogy úgy mondjam, mint két galaxis, akkor törmelékessé válik a nyelv, mint a pidgin english, ugye, mint az Afrikában, meg egyéb helyeken rosszul beszélt angol, sőt, még annál is sokkal kevertebb és törmelékesebb lesz, és így létrejönnek azok a törmelékek, amit úgy hívnak, hogy ez a hajlító nyelvnek ezek az ismertető jelei, hogy már nem a ragok már lekopnak, és ehelyett ilyen toldalékokkal, törmelékekkel próbálja megoldani, hogy kifejezze magát. És innen eredne, és ez az indoeurópai nyelveknek a fő sajátossága. Az, hogy népkeveredésről van szó, azt már nagyon-nagyon sok bizonyíték mutatja, mégpedig olyanok, hogy ma ez az admixture modell, a népkeveredés modell, ez az, ami igazából magyarázza a genetikai és az egyéb adatokat is. Tehát ez a jövő, ez egyre biztosabb lesz. Ezek a proto-indo-európaiak a világ akkori leghatalmasabb népe, őskárpátiak voltak, és ezeknek a leágazása is keveredés során jött létre a törmelékes indo-európai nyelv. Úgyhogy az I1 és erről írok most, az I1 és I2 génjelző, ez honnan ered? Hát nem tudják, hogy most honnan ered. Észak-Szerbiából vagy Kelet-Ausztriából. Ugye ez csak onnan eredhet, hogyha Közép-Európából ered, akkor csak innen eredhet. De közben van egy olyan ábra, amiből kiderül, hogy három nagy központja volt, vagy három nagy
gózpontja volt az I1, I2 génjelzőknek. Az egyik a Kárpát-medence, Duna és a Tisza összefolyásánál, a másik már a Cseh-medence határán, és a harmadik pedig a Kárpát-medence kellős közepén. De ezt valahogy figyelmen kívül hagyják, de én nem hagyhatom figyelmen kívül, hogyha tárgyilagos akarok maradni. Tehát ez a sztyeppei ősnép minden közép-európai génmintában fennállt, legalább időszámos került 1000-ig. Miért? Mert az utána levő régészeti leleteket nem vizsgáltak meg genetikailag ebben a tanulmányban. Tehát legalább időszámos került 1000-ig fönnmaradt. Nekem van egy ötletem, hogy ezek még tovább is fönnmaradtak. És aztán, mit mond erről Czeisel Endre és Heide Bankman és Werner Gödde által angol nyelven 1991-ben megjelent könyv? Hát azt a megdöbbentőt tényt olvasom ebben, hogy senki nem tudja, honnan érkeztek a magyarok az Urálhoz. A genetikai adatok alapján, ami szerint a székelyeknek és a magyaroknak 73%-a iráni eredetű. És ők fölismerték azt, hogy ez nem lehet annak a következménye, hogy iráni népcsoportok csapódtak az árpádi magyarok főtömegéhez, hanem ennek csak valami sokkal súlyosabb oka lehet, és mi lett ez a sokkal súlyosabb ok, hogy a mi gyanunk az, hogy Mezopotámia valamelyik részéről vagy szomszédságából ered a magyarság meghatározó része. A mai magyarság meghatározó része. Úgyhogy Bálint Csanád azt mondja, hogy az irániak látszanak a magyar népcsoport legvalószínűbb rokonának, ami történeti szempontból elfogadhatatlan. Na most ezt az elfogadhatatlant, ezt olvastam egy párszor az ilyen tényekkel kapcsolatban, hogy a természettudományos tények ezt mutatják, de ez történelmi, nyelvészeti, egyéb okokból elfogadhatatlan. Tehát nem fogadjuk el, tehát figyelmen kívül hagyjuk. Na most itt van. Ez a szemléletnek a hatása semmi sem mutatja jobban, de ugyanakkor kiderült most 2010-ben, Hák és munkatársai kimutatták, hogy az Európa első földművelőinek a legközelebbi génrokonai az irániak, úgymond a mai irániak, tehát ennek az Iránnak a történelme, ami egészen a szaszanidákig, ugye tudjuk, hogy a szaszanida hatás, úgymond mennyire erős volt Árpádok az Árpád népénél, hogy egészen a szaszanidákig legalább a fele hun volt az Irán népének, és a másik fele pedig indoeurópai, tehát azok tényleg az indoeurópaiaknak az elődjei. Tehát ott is egy indoeurópai hun keveredés volt, mint ahogy a magyarságnál is. Tehát ezért olyan szoros a rokonság, hogy 73%-os. És akkor ez azt jelenti, hogy ezek az irániak történeti szempontból elfogadhatatlanok, de hogyan, hogyha Árpádnak a népének számtalan sok, onnan jöttek, Iránból jött Árpád népe. Ugye azt írják a krónikánk, hogy Evilát földjéről. Na és akkor, tehát ez nem elfogadhatatlan történelmi alapon. Nem, és akkor most gondoljuk meg, nem lehetne a mai székely magyarság az irániak 73%-os utóda, hogyha a Kárpát-medencében lecserélődött volna a népesség, mivel a Jamnájától ered az európai lakosság több mint 50%-a, és a Jamnája a jogarhordozók népéből ered, ezért a jogarhordozók Európa mai népességének döntő hányadát adták. Jogarhordozók voltak, akik ezt igazából, ők adták a népesség döntő hányadát. És mivel az európai népek 80%-ban az őskorból származnak, ezért a jogarhordozók népe, akiből a mai Európának a népe származik, maga is európai őslakója kellett, hogy legyen. Tehát szemben Bakai Kornélnak az érvelésével, ami egy nagyon alaposan megírt tény, és ami a 2012-es genetikai tényekre támaszkodik, most már többet tudunk mondani, mert olyan tények vannak, amik azt mondják, hogy az első európai földművelők azok voltak, és a Kárpát-medence korabeli lakói voltak európai őslakói. Úgyhogy ugyanaz az alapnépesség jött vissza Európában a felsőkőkorban, mint újkőkorban és bronzkorban, és a hunok idején zajló népvándorláskor is milyen nyelven beszélt, hogyha 73%-ban az irániak nyelvét beszéli, akkor, és tudjuk, hogy és nem tudjuk az irániak milyen nyelvet beszéltek akkor, ugye, mert az Irán az létrejött időszámításunk előtt 600-ban vagy 500-ban, nem tudjuk, hogy milyen nyelvet beszéltek akkor, de azt tudjuk, hogy ez a 73%-ban szinte azonos nép, ez magyarul beszél. Tehát azok az úgynevezett irániak, akik ott nyelvet beszéltek, azok magyarul beszéltek. Tehát ez a hatalmas nép, tehát bizonyíték lehet arra, hogy az egész hatalmas térségben ö,
magyarul beszéltek. Na hát most a többire most sajnos nincs időm, de akkor hadd említsem meg azt, hogy ennek az eurázsiai népnek az ősműveltsége és érzésvilága az, amit az ősi népzene őriz, és Kodály Zoltán ennek a jelentőségére hívta fel a figyelmet, és a vágtázós odaszarvas a lovas népeknek az ősi zenéjét játszik, és ezért olyan rendkívüli erős hatású, hogy nem is lehet meggyőzni más zenével jobban a világ közvéleményét arról, hogy az ősi magyarságnak milyen fejlett és életerős művészete volt, népzenéje volt, mint a vágtázós odaszarvas zenéje. És itt van a Végtelen Ázsia című lemez, ami Bartók és Kodály munkájának méltó folytatása, a Csillaglovaglás, és itt az Élő Világ Egyetem könyve, amiben ezt a szemléletet tudományosan megalapozom, és ami miatt, hogy ezt sikerült csillagászként megalapoznom, képes voltam ezt a szemléletet a történelemben is, a természettudományi szemléletet a történelemben is alkalmazni, és a Királyi Mágusok ősnépe a magyar, szintén a történelmünk központi titkai, az Attila és a Hunok, ez is a 2000 utáni régészeti tények, azok elképesztő mennyiségben igazolják, hogy a Hunoknak a múltja sokkal nagyobb múlt, mint ahogy azt ma a köztudatban van, és a mágikus hun magyar világképről is, és az aranykincsek kultak Hargitára, a csodaszarvas mondal és a Tári Hindurisről, és a Királyi Gyilkosságok, ez egy legendás könyv a magyar királyok haláláról, és az Apám szíve dobog bennem, ez egy verses kötet a Grantia családnak a verseiről. Az őshonos a magyar a Kárpát-medencében ennek a jelentőségét, hogy a honfoglalás micsoda káros és gyilkos fogalom, amit nem szabad magyar embernek a szájára venni. Mert ezzel azt állítjuk, hogy mi nem vagyunk jogosultak arra, hogy itt éljünk, és ne csodálkozunk azon, hogyha bármikor, bármelyik ügyesebb, erősebb nép kivel bennünket innen, vagy kitelepít. Úgyhogy ha valaki ezt szeretné, akkor használhatja a honfoglalás szót, de egyébként nem indokolt. Aztán az Ördög apostoli című könyv most jelent meg, ez az utolsó könyv a Titokfejtő könyv kiadónak, és ez egy olyan hihetetlen könyv, most ahogy felnőtt fővel újraolvastam azt, amit gyerekkoromban édesapám írt, rájöttem arra, hogy Zrínyi hazajön Olaszországból 18 évesen, mert az édesapja 27 évesen elesett a harcmezőn, és akkor őt, mint kisgyereket Olaszországba adták tanulni. 16 éves korában azonban felnőtté vált, át kell venni az Zrínyi uradalmat. Hazajön Magyarországra, és itt át akarja venni az Zrínyi birodalmat, az Zrínyi uradalmat, de nem tudja, mert azok a gyámok, akik az édesapjának köszönhetik a tisztségeiket és a javaikat, azok a gyámok meglopták, megrabolták, megcsunkították a területeit, és egy vasat nem hagytak a kincstárban, és így tovább. És olyan viszonyok uralkodnak a korabeli Magyarországban, hogy az egyszerű nép az ilyen nem tud megélni. A végvári katonákat nem fizetik az osztrák császár, és az egyszerű nép pedig nagyon nehezen tudja magát fönntartani, úgyhogy egyre többen válnak olyan betyárokká, hogy úgy mondjam, akiket martalócoknak is lehetne nevezni, mert időnként kénytelenek a megélhetésüket biztosítva a falusiaktól elvenni élelmet, hogy ne halljanak éhen. És ezeket éppen ezért a korabeli magyarság az Ördög apostolinak nevezi. Ezek voltak a hajdúk, és egy 150 fős csapat rábukkanak Zrínyi katonái, és azt mondják, mert Zrínyi elkezdi megszervezni, rájön arra, hogy csak úgy tudja visszaszerezni a saját családi jussát, hogyha a talpára áll, és hogyha végig gondolja, hogy hogyan lehet az egész uradalmat helyreállítani, elmegy a főurakhoz, és hogyan tudja megnyerni magának azokat az embereket, azokat az urakat, azokat a közembereket, akiket a magyarság javára tud, és az Zrínyi és a saját jogainak a helyreállításában segítségére lehetne. És amikor összecsapa az ördögapostolival, egy 150 fős ördögapostolival az Zrínyi serege, akkor fölkiáll Zrínyi serege, hogy Zrínyi, Zrínyi! És abban a pillanatban a hajduk azt mondják, állj, Zrínyi ellen nem emelünk fegyvert. És így kezdődik. Megnyeri magának akkor ezt a 150 mindenre képes vad ördög apostolait, és utána lassanként a főurakat is végigjárja. És egy olyan országból, ahol hihetetlen korrupció és a felső vezetés szinte teljesen idegen érdekeltségű, és az idegeneknek a szekerét tolja, ott egy igazi magyar ember elkezdi építeni a magyarság jövőjét.
és képes arra, hogy valódi eredményeket érjen el. Szóval azt gondolom, hogy megdöbbentem, hogy ez mennyire ráillik a mai viszonyokra. És hátborzongató, annyira megindítóak a fejezetek, és olyan mélyen érinti az embert érzelmi téren, hogy azt hitták róla, hogy a minden magyar történelmi regény három legzseniálisabbja között van, és hogy a másik pedig még erre is ráállítható, azt mondja, hogy minden ízében felülmúlja a hasonló alkotásokat. Na most hasonló alkotás, történelmi regény, mondjuk az Egri csillagok. Hogyha így gondoljuk, hogy minden ízében felülmúlja mondjuk az Egri csillagokat, akkor azért, hogy kezdjük érzékelni, hogy micsoda hatást képes gyakorolni ez a könyv. Úgyhogy mindenkinek ajánlom figyelmébe, mert minden este érdemes egy fejezetet felolvasni, mert rövidek a fejezetek, és rendkívül érzelmi hatásúak. Úgyhogy a családban érdemes minden este egy-egy ilyen fejezetet akár magunknak, akár a többieknek felolvasni. És ennek a folytatása, mi történt ezzel a magyar emberrel, derékbecsületes magyar emberrel? Meggyilkolták. Ugye, hogyan? Egy vatkan jött. Na most ezt a 300 éves rejtélyt, most már ugye még több, a történelmi gyilkosságot fölterített édesapám egy páratlan logikai készséggel, úgyhogy azt írta Badinyi Jós Ferenc, ezt a könyvet elolvast, és azt írta ezzel kapcsolatban egy ismertetőben, hogy el kell ismerjük őt korunk legkiválóbb történelmi oknyomozójának. Úgyhogy van ebben a könyvben olyan fontos dolog, ami tényleg figyelmet érdemel. És akkor még annyit, hogy vártad, hogy csodaszeres lesz november 27-én szombaton az A36-os helyen. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönjük szépen Attilának, és azt javaslom, hogy amíg én itt elmondom a mondókámat, rohanjátok meg gyorsan ezt az asztalt, aki még nem vett Attilától könyvet, az most vehet, mert hozott eleget, ugyanis rövidesen mennie kell. 9 órakor már indul a vonata. Akik még nem voltak hétvezér estén, azoknak jelzem, hogy minden kedden hétvezér est, este 7 órakor itt az Országzászló téren, jövő héten 7 órakor Kasza Vadonis lesz a vendégünk, és Palesztináról és Közel-Keletről lesz szó, hogy egy kicsit kidézzünk a Kárpát-medencéből. Elég jó szakértője ennek a területnek. Itt mellettünk elment egy fiatal ember, de nyugodtan mozduljatok meg, tehát aki vásárolni akar, annak mondom. És arról az jutott eszembe, nem tudom, ismeritek-e azt a viccet, hogy a róka meglátja, hogy mit csinál a sólyom és a sas. A sas fölmegy a hegyre, aztán leugrik, esik, mint egy zsák. Zuhan, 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 az utolsó pillanat szétcsapja a szárnyát, és fölrepül, meglátja ezt a sólyom. Mit csinál sas? Lazulok. Lazulhatok én is? Persze, gyere sólyom. Fölbattyognak a hegyre, leugrik a sas, mint a zsák. Utána a sólyom, mint a kalapács. Zuhannak, zuhannak, egyszer csak szétcsapják szárnyaikat. Föllibbennek. Hol jár a róka? Mit csináltok, sas, sólyom? Lazul. Lazulhatok én is? Gyere, róka. Fölmennek, ugrik a sólyom, mint a zsák. Utána a sas, mint a zsák. Utána a sólyom, mint a kalapács. Aztán a róka, mint egy vizes bugyor. Egyszer csak megszólal a sólyom, te róka, tudsz repülni? Én nem? Hú, de laza! Szóval ennyit arról, aki itt elment és kettőt pukkantott, mert hát én elazuljon, miközben az Attila Kárpát-medencéről beszélt. Gyertek, nézzétek meg, nem muszáj vásárolni, tudom, hogy nem mindenki hozott pénzt magával, de bátran nézzétek meg a könyveket. Jövő héten Kasza Vadonis, és 2 hét múlva Nagy Boldog Asszony napján zarándoklat a Nemzeti Sírkert és Emlékhelyen 5 órakor kezdődik.